Ezen a fényképen én vagyok látható, és a Vásárhelyi Pál Kollégiumnak a mosdójának, fürdőjének az ajtaja. Az egyetlen fehér felület, ami maradt tanulószobában. Viszont most ebben a fél évben az Universidad de Monterreyen tanulok, amely Monterrey 5 egyetemek közül az egyik. A lényeg, hogy Mexikóban teljesen más az egyetemi szituáció, mint Magyarországon. Még Magyarországon mi hozzászoktunk ahhoz, hogy bárki, gyakorlatilag bárki ingyenesen járhat egyetemre, és kaphat egy relatíve minőségű oktatást. Mexikóban kicsit más a helyzet, mivel ha összehasonlítjuk a magyarországi és a mexikói számokat, akkor az jön ki, hogy Magyarországon 10-szer annyian járnak egyetemre, persze népességarányosan, és az jön ki továbbá, hogy Mexikóban egy nagyon-nagyon nagy presztízs az, hogyha valaki egyetemre járhat. Tehát a társadalmi piramis legtetején a felső 1%-ába kell lennie valakinek ahhoz, hogy megtehesse azt, hogy a gyereke vagy ő egyetemre járjon. Mivel rendkívül drágák a tandíjak, de viszont cserébe ebből építik fel az egyetemet olyan minőségben, ami Magyarországon nehezen elképzelhető. Úgyhogy ebben a videóban be fogom nektek mutatni a Universidad de Monterrey épületeit, különböző érdekességeit, a dolgokat, amiket én különbözőnek találok, vagy én érdekesnek találok, és akkor lássuk is ezt az egész dolgot először ezzel az épülettel. Szóval, amióta ide járok, ebben az épületben töltöm az időm nagy részét. Ezt az épületet úgy hívják, hogy Cerkesa, vagyis CRGS, vagyis ez a rövidítése annak, hogy Centro Roberto Garza Sada de Arte y Arquitectura. Szóval azért töltöm itt az idő nagy részét, mert ez az építészeti épület. Itt vannak az építész hallgatók, az óráinak a nagy része. Itt tanulnak a különböző terméktervezők, itt tanulnak a divattervezők, itt tanulnak mindenféle olyan hallgató, akinek az oktatásában valamiféle tervezés vagy dizájn van. És ez az épület ezen kívül azért érdekes nekünk, mert egy baromi híres építész tervezte, egy japán építész, akit úgy hívnak, hogy Tadao Ando, és ennek is egy tök érdekes története van, mivel alapvetően az, hogy ide Tadao Ando tervezzen egy épületet Monterreybe, ez az egyetem alapító atyjának a nagy vágya volt. Eredetileg ő azt szerette volna, hogyha Tadao Ando, aki az egyik kedvenc építésze volt, tervez neki egy családi házat, amiben majd él, meg ilyesmi, de erre ugye Tadao Ando azt válaszolta, hogy ő nem szeretne ilyen apró lakóépületet tervezni, hanem akkor adjon neki egy nagyobb projektet. Erre le is csapott ugye az egyetemnek az alapító atya, és azt mondta, hogy oké, akkor az egyetemnek lassan szüksége van egy olyan épületre, ahol összegyűjtünk mindenféle tervezős embert, és biztosítunk nekik workshopokat, nyomtatóhelységet, 3D nyomtatóhelységet, különböző ilyen
dolgozóhelyeket, workstationokat, stb. És ezzel valamilyen szinten megkönnyítjük a helyzetet, mert elszeparáljuk őket amúgy tök zsúfolt központi épülettől. És ezzel a lendülettel Tadao Ando is vállalta a munkát, viszont nem a nulláról tervezett ide egy épületet. Tehát ez az épület, amit itt láttok, ez eredetileg nem ide lett tervezve Monterreybe, hanem Dél-Koreába, ahol az eredeti koncepció az, hogy ez a két lába az épületnek, amit itt láttok, ezek egy kikötőnek a két oldalán állnának gyakorlatilag, és alatta az átfolyó vízen tudnának átmenni a kisebb hajók, becsónakok. Viszont Dél-Koreában ez az épület valami miatt sosem épült meg, és ott pihent gyakorlatilag ennek az építésznek a fiókjában. És akkor ugye jött ez az alkalom, és akkor újra elővették ezt a tervet, és áttervezték egy egyetemi épületté, ami részben sikerült. Több építész hallgatót és építész is megkérdeztem itt az egyetemen, hogy mit gondolnak erről az épületről, meg hogy szeretik-e. Akik nem építészek, általában azt mondják, hogy tetszik nekik, mert brutalista, mert vagány, meg mert valami izgalmas és valami különböző az általános egyetemi épületektől. Viszont az építész hallgatókban van valami kis tüske azért, mert ez egy nem konkrétan ide tervezett épület, hanem ugye újrahasznosított terv, és alapvetően ezt úgy fogalmazzák meg nekem, hogy nem feltétlenül tökéletesen lett áttervezve, és az épület hibái alapvetően abból jönnek, hogy az eredeti koncepció alapvetően nem egyetem volt, és erre az áttervezés nem tökéletesen sikerült, és nagyon sok benne a kihasználatlan tér, nagyon sok benne az olyan tér, ami furcsa is, vagy nem lehet használni, vagy bonyolultan. Cserébe az eredmény az olyan tereket is, amik emiatt tök érdekesen néznek ki, például a Tanári, ami az egyik kedvenc helységem, és itt ebben a ferde részben gyakorlatilag egy lépcsőzetesen emelkedik. De minden hibája és bonyodalma ellenére én úgy gondolom, hogy ez az épület amúgy igen vagány épület, és baromira király belülről, tök modern, és azt 100%-osan biztosítja, amire egy építész hallgatónak vagy bármilyen más tervezőnek szüksége van. Persze, és nem mellesleg kapott egy nagyon-nagyon hangzatos nevet, Gate of Creation. Ha magyarra lefordítjuk, ez a alkotás kapuja, vagy valami hasonló, és akkor igen, azért kicsit, nem tudom, számomra ez ilyen fellengzős, ilyen nagyotmondós név, de it is what it is. Ami szerintem hihetetlen király ebben a Gate of Creation dologban, hogy baromi jól lehet használni. Tehát, mint látjátok, vagy talán halljátok, zene szűrődik be, és az épület alatt gyakorlatilag az árnyékában, valamint abban, hogy ez az egész egy szélcsatornaként működik, ezzel baromi sok, főleg itt a monterreyi melegben ugye nagyon fontos az, hogy egy szélcsatorna valamilyen szinten lehűt, vagy ilyesmi. Sok ilyen program van alatta, koncertek, mint most például, csak így egy random délután, random turkáló, amit a diákok üzemeltetnek, különböző kitűzőket lehet venni néha-néha, stb. És ezek mindegy ilyen kis időszakos, hallgatók által szervezett, alulról szerveződő dolgok. Ami nagyon érdekes ezzel az épülettel kapcsolatban, és itt Mexikóban nagyon sok más egyetemi és iskolaépülettel kapcsolatban, hogy mi azt szoktuk meg Magyarországon, hogy van egy aula, vagy van egy folyosó, egy zárt folyosó, és abból nyílnak a tantermek. Na most ez Mexikóban máshogy működik. Itt az alapvető verziója ennek az, hogy van egy jobb esetben fedett tér, ahonnan nyílnak gyakorlatilag a termek. Szóval az épületnek a közepe gyakorlatilag üres, és ez van megtöltve rengeteg különböző érdekes téri hatású dolgokkal, és gyakorlatilag itt tudsz végig sétálni és benyitni különböző termekbe, bemenni termekbe, valamint ahol szofisztikáltabb termek vannak, vagy olyan helyek, ahol tegyük fel valamilyen workshop-szerű dolog van, aminek nagyobb komfortigénye van, azelőtt pedig van egy folyosó, és akkor először a folyosóba mész be, és utána a terembe. De amúgy tök érdekes, és tökre így megfogott így első körben ez a nyitott iskolának a koncepciója, ahol nem egy aulából nyílik minden, hanem a külső térből. Kicsit becsapós ez az épület, mert ránézünk, és akkor azt mondjuk, hogy hát ez egy vasbeton monstrum. És részben igazunk van, részben meg nem, mivel ez az épület egy acélszerkezetű épület.
És így amikor ezt mondták, ezt így nem akartam elhinni, hogy na jó, ez tényleg létezik, hogy gyakorlatilag acélszerkezetből legyen összerakva. Aztán mutattak egy képet, és így rájöttem, hogy baszk. És mint kiderült, ugye azért csinálják ezt, mert itt a földrengés biztonság egy ilyen különlegesen magas prioritás, mivel Mexikó bizonyos részei elég földrengésesek, ezért is borulnak össze ugye a templomok, amiket a kolonizáló spanyolok építettek, mert jönnek újabb és újabb, különböző amplitúdójú és különböző szituációi földrengések, amiket ezek a kőépületek nem bírnak, és akkor erre van nekik egy olyan megoldásuk, ami az, hogy gyakorlatilag építenek egy acélszerkezetet, és azt fogják és körbebetonozzák. És például ez a Torre Latinoamericánál tök jól működött nekik, mert az baromi magas és baromi nagy amplitúdójú földrengéseket is kibírt már. És végül még annyit az épületről, hogy van benne néhány ilyen érdekesen álcázott dolog. Például ez a recézés, amit itt kint látunk, ez belül is megjelenik ugye az épületen, és azt hinnénk, hogy de király, gyakorlatilag így zsaluzták ki az egészet, meg minden. Aztán, ha oda megyek és megkopogtatom, akkor kiderül, hogy ez egy fémdoboz. Úgyhogy gyakorlatilag igazából belül ennek a motívumnak a megjelenítése tényleg csak egy ilyen vizuális elem. Be lehet menni a csigába. Damn boy! Ami tök érdekes és jól néz ki, ezek az épület körül elszórt kis pavilonok, mint amiben az előbb is bemásztam, mert ezeket a diákok csinálják és tervezik minden fél évben, aztán fél év végén lebontják, mondjuk egy fél évet lehet, hogy állva maradnak, aztán utána lebontják őket, és a következő fél évben, amikor újraindul a tárgy, újabb ilyen pavilonokat terveznek. Great of Creation, milyen nagyvonalú név. Kicsit arra emlékeztet, mint amikor így próbál az ember nevet adni mindennek, amit csinál, és akkor egy ilyen fellengzős nagy névvel, mint hogyha valami évezredek óta elveszett teremtéskori kapuról beszélnénk. Tehát ez alatt a 2 hónap alatt körülbelül ennyi mindent tapasztaltam meg az épületről. Persze még van rengeteg érdekes dolog, van az épületen belül egy külön papírószer, ahol relatíve hozzáférhető áron lehet megvenni a különböző eszközöket, különböző dolgokat, makettanyagokat, stb. Van az épületben egy tök jó 3D nyomtató helység, azon kívül van sima nyomtató helység, ahol a diákok kinyomtathatják a különböző prezentációikat, dolgokat, amiket csináltak vagy dizájnoltak, és szerintem így összességében ezen az egyetemen baromi király a építészoktatás, valamint a többi dizájnoktatás is. Köszönöm, hogy végignézted a videót, és akkor a következő videóban pedig az egyetem több épületét fogom bemutatni, elmondom, hogy azokban az épületekben mit csinálok, persze azokat rövidebben, és viszontlátásra!